Üdvözlök mindenkit! Én a Bakonyi Csillagászati Egyesületnek a tagja, illetve az egyik alapító tagja vagyok, és hát magával a csillagászattal igazság szerint már egész kislánykorom óta érdekelt, de először akkor kezdtem vele jobban foglalkozni, amikor megismerkedtem a férjemmel, ennek most már 12 éve, és aztán még mélyebben pedig nyilván akkor, amikor az egyesületet elindítottuk, tehát durván olyan 5 évvel ezelőtt. Azóta én is folyamatosan tartok előadásokat különböző témákban. Hát a végzettségemet tekintve egy kicsit érdekes szálon mozgok. Az eredeti végzettségem szerint én katolikus hitoktató vagyok, most már 5 éve tanítok, és a legújabb végzettségem szerint, ami olyan friss, hogy még ropogós, egy másfél hete sikerült lediplomáznom, mint földrajz tanár, középiskolai földrajz tanár, úgyhogy ennek még most nagyon örülök, és hát dolgozni pedig jelenleg Ajkán most már egy éve, előtte pedig Veszprémben tanítottam. No, és akkor hát szerintem térjünk is át az előadásunknak a témájára. Ez egy szerintem elég egyedi, azt nem mondom, hogy kevesen foglalkoznak vele, mert nem így van. Szerencsére egyre több szakirodalom és dokumentumfilm is jelenik meg a témában. Ez a Stonehenge-től a bajói faluszőnyegig címet viseli, avagy a csillagászata a régészetben és a történelemben. Még azt gyorsan elmondom, hogy én eredetileg történelem tanár szerettem volna lenni, de az nem lett belőlem, de innen ez a történelmi vagy töris érdeklődés. No, hát akkor vágjunk is bele. Az előadás az két nagy részből fog állni. Összesen 6 régészeti leletet fogok nektek bemutatni. A két rész pedig úgy oszlik fel, hogy 3 az jobban ismert, másik 3 pedig kevésbé ismert lesz. Maga az egy-egy téma feldolgozása pedig úgy történik, hogy bemutatom ugye magát ezt a régészeti leletet, vagy sok esetben régészeti helyszínt, megnézzük, hogy néz ki, és utána beszélünk a helyszínnek, vagy a leletnek a csillagászati vonatkozásairól. No, akkor nézzük az elsőt. Az első, hát nem meglepő módon, az a Stonehenge lesz. Rendben, itt ne ijedjen meg senki, én ezt most itt el fogom mondani, ami a képernyőn is látszik szöveg, de nem csak erről lesz szó. És akkor szépen ki is jött a kis piros pöttyöt, látjuk a térképen. Ugye a Stonehenge az angliai Wiltshire-ben található, és körülbelül 2500 és 2100 között épült időszámításunk előtt, az építői pedig az úgynevezett megalitikus kultúrák, róluk majd később bővebben is beszélek, egyelőre annyit, hogy 3 ilyen kultúrát ismerünk, akiknek a Stonehenge építéséhez köze volt. Az első, ez a Windmill Hill kultúra, ők az újkőkorra tehetők, tehát Krisztus előtt 2500-ra, és nagyjából ugye Spanyolország Atlanti-óceáni partjaitól Dél-Skandináviáig terjedtek el, és Dél-Angliát benépesítették. A második az úgynevezett harangedényes kultúra, Krisztus előtt 2200 körül, ők a bronznak az ismeretét hozták Hollandiából, a Rajna vidékéről erre a területre. A harmadik pedig az úgynevezett Wessex kultúra, Krisztus előtt 2100 körül. Ők egy tehetséges, gazdag, kereskedő nép voltak, viszont ennek ellenére nagyon kevés ismeret maradt fent. Stonehenge kinézete, ugye, hát kőkörök. Itt nem hoztam különösebben a Stonehenge-ről olyan ismert képeket, pontosan azért, mert valószínűleg mindenki látta már képen, vagy videón, dokumentumfilmben, szerencsések esetleg élőben, én még sajnos nem voltam ott, tehát mindenki tudja, hogy hol néz ki. És két dolgot jelzett, az egyik, amit
megint szerintem mindenki tud, az a nyári napforduló. A másik viszont, amiről, ami kicsit szerintem érdekesebb, az a holdnak az éves mozgása. No, kinézet. Tehát, mint mondtam, nem ismert képet hoztam, hanem egy rekonstrukciót arról, hogy hogy nézhetett ki régen, tehát mire megépítették, mind a három kultúra befejezte az építkezést, és én itt most majd mutogatni fogok a képen az egérrel, úgyhogy majd az egérnek a mozgását figyeljük. Ugye talán látszik, hogy ez egy felülnézeti kép, és még annyit mondanék, hogy itt, ami belül van, ezek a szürke, meg kék színű kövek mutatják azt, ami ma látszik, a többi pedig az, ami már sajnos az enyészetté vált. No, az építmény együttes, ugye, mint láthatjuk, több koncentrikus körből áll, kívülről határolja egy árok, és gyakorlatilag amit az árokból kiástak, azt föl is halmozták az ároknak a belső részén egy töltésnek a formájában. Észak-keleten, ugye arra van észak, észak-keleten található a bejárat, itt ugye meg is szakítják az árkot meg a töltést, az úgynevezett sugárúttal, tehát magához a körhöz, ez a sugárút vezet, itt 10-es számmal jelölve. A körben ugye találhatók úgynevezett hármas kövek, vagy trillitek, tehát itt trillitek, ezek páronként vízszintes kövek kötötték össze, tehát ez a klasszikus forma, ugye, amit ismerünk, hogy állnak a kövek, és a tetejükön egy harmadik vízszintes kő helyezkedik el. A patkón belül kisebb granulitból faragott oszlopok voltak, itt mindjárt mutatom, ezt a fehér kör alakú pöttyöket kell nézni. Ha már ugye földrajzos vagyok, akkor a granulit az diabázból, riolitból és vulkáni hamuból álló kőzet, ugye ezeket, mint mondtam, ezek mára eltűntek. Nevezetes kövei, tehát az egész Stonehenge-nek az úgynevezett oltárkő, itt belül egyes számmal jelölve, a kettő darab stációkő, itt ez a két hatos jelzésű, ezeknek majd lesz későbbi szerepe is. Aztán az áldozókő, itt a négyes számmal, és végül az ötös, ami ugye látjuk, hogy a sugárút közepén állt, ez az úgynevezett sarokkő. Aztán látunk itt még ugye a töltés két oldalán kettő darab, tehát ugye itt van két ilyen sík terület, és ezt a sík területet északon és délen úgynevezett sírhalmok találhatók ezen a területen. Ez csak névlegesen sírhalmok, tehát ide nem temettek senkit, csak úgy néz ki, mint egy sírhalom. Viszont a közepükön ugye ott jelzi is, hogy valaha szintén állhatott kőoszlop. Jó, nézzük meg az építését. Ugye beszéltünk arról, hogy a külső kör az gyakorlatilag egy árok, ezt a legelső, tehát a Windmill Hill kultúra kezdte építeni, méghozzá szarvas agancsal vájták ki, tehát szarvas agancsból készítettek maguknak csákányokat, és azzal ásták ki az árkot. Hát, ha belegondolunk, ez iszonyatosan nagy munka lehetett, és ugye nyilván, amit kiástak földet, azt szépen föl is halmozták mögötte, ugye egy töltés vagy sánc formájában, mint ahogy arról már beszéltem. A második, ugye ez a harangedényes kultúra volt, körülbelül Krisztus előtt 2000-ben gyökeresen átalakították az építményt, és ugye kezdték a kőoszlopokat kialakítani. Mintegy 80 darab, egyenként 4 tonnás granulit oszlopot állítottak föl, ugye a terület közepén, tehát róluk van szó, és 2 bezáratlan koncentrikus kört formáltak ekkor ezek az oszlopok, illetve
ők állították föl a trillit köveket, tehát ezeket a hármas homokköveket, amikről már szintén beszéltem. A külső körben 30 tömb állt, illetve 5 darab trillit. A kövekről még annyit érdemes tudni, hogy 9 méter hosszúak és 50 tonnásak voltak. Ugye az utolsó építkezési szakaszt már a Wessex kultúra kezdte, illetve folytatta. A patkon belül felváltva állítottak fel oszlopokat, illetve obeliszkeket egymáshoz közel, és a maradék megmaradt 60 darab megmunkálatlan oszlopot a patkó és a kör közt helyezték el. A tengelyvonalban állt ugye az oltárkő, amit az előbb mutattam, a sugárutat, azt keleti, illetve délkeleti irányban, tehát erre meghosszabbították, egészen az Avon folyóig. Viszont érdekesség, hogy mielőtt ezek a munkálatok befejeződtek volna, tehát mire az egész Stonehenge-et meg tudták volna építeni, félbe maradtak a munkálatok, és a helyszínt a kultúra, tehát a lakók valamilyen ismeretlen okból fogva elhagyták, ez lehetett háború, vagy valamilyen természeti probléma, klímaváltozás, igazság szerint nem tudjuk, hogy mi volt az. Jó, nézzük meg a csillagászati vonatkozását. Itt van nekünk az Egyesület tulajdonában egy makett, ez amúgy jó nagy, körülbelül ilyen, hát 50x50 centis maga az alapja, és ugye azt mutatja, hogy hogy néz ki ma a Stonehenge. Ezt úgy kaptuk különben, ezt a makettet, tehát nem mi csináltuk, ezt úgy kaptuk felajánlásban, fel lett újítva, tehát szépen lefestettem, és most ezen fogom majd bemutatni a két csillagászati vonatkozást. Mivel a napi egyenlőséget azt szerintem sokan ismerik, kezdjük először a holddal. 1963-ban egy Gerald Hawkins nevű amerikai csillagász, ugye, hát akkor már tudták, hogy a napi egyenlőség megfigyelésére használták a Stonehenge-et, ő viszont felhívta a figyelmet arra, hogy sok más csillagászati megfigyelésre is használhatták, és ugye elsősorban a hold mozgásait emelte ki, hogy azt követték nyomon. Ennek a nyomon követése azonban sokkal bonyolultabb volt, mint a napi egyenlőségnek a bemutatása. Nézzük! A nyári napforduló napjáig a hold egyre éjszakabban kell és nyugszik, utána pedig délre vonul. Ennek a mozgásnak a kettő szélső pontja évről évre módosul, és egy 18,5-18,6 éves ciklust követve mozdulnak el ezek a pontok. A holdnak ekként 4 szélső pozíciója van, és ezt a 4 szélső pozíciót jelezte 4 kő, ebből a 6-os számú köveket, amiket mutattam, abból ugye 2 látható, tehát 4 kő jelezte ezt a 4 szélső pontot. Ezzel gyakorlatilag egy négyszöget alkottak, illetve ennek a négyszögnek az átlói mentén mozgott a hold, ugye az átlói mentén egy vonalba estek a hold nyár középi kelésének a 2 szélső értékével. A négyszögnek a rövid oldalai a nap-nyári napforduló idején történő kelésének irányára néztek. Tehát ezt állapította meg ugye Hawkins nevű csillagász, és hát ezután felkérték az én egyik kedvenc tudósomat, Fred Holt, aki pedig ugye brit csillagász, hogy ellenőrizze Hawkinsnak a számításait, ő ezt megtette, és hát igazolta Hawkinsnak az eredményeit, tehát tényleg ezzel a hát amúgy elég bonyolult módszerrel tudták követni a Stonehenge segítségével a holdnak a mozgását, tehát gyakorlatilag egy négyszögnek a vonalán, illetve annak az átlói mentén mozgott. No, nézzük meg a nyári napfordulót, ezt először elmagyarázom, aztán utána mutatok egy videót, ami ennek a makettnek a segítségével készült. Ugye Stonehenge-nek a tengelye, ami, hogyha azt nézzük, hogy itt van ez a hármas kő,
és majd itt középen kellene a napnak, a nyári napforduló alkalmával keresztül sütnie, tehát ha itt állunk, akkor itt látjuk ezen a résen átsütni a napot, és itt lenne ugye a tengelye, tehát arra lenne ugye a képernyőnek a tetején a sugárút. Tehát a tengelye egybeesik a nyári napforduló napjának a napfelkeltéjével. A bejáratnál felállított oszlopokat úgy helyezték el, hogy ennek idején középpontból nézve a napkelte helyén legyenek. Ugye, amúgy miért volt fontos ezt most az elején jó tisztázni, ugye majd fogjuk látni, hogy több régi ősi kultúra csillagászati megfigyeléseinek középpontjában a napi egyenlőség áll. Tehát miért volt fontos a napi egyenlőségnek a megfigyelése? Azért, mert egyrészt hát nyilván egy évet számszerűsíteni akartak, tehát meg akarták határozni az időt, és azért, mert ugye hát a szántásvetést azt valahogy meg kellett határozni, hogy mikor vessük el a búzát, mikor arassuk le a búzát, mikor vannak olyan fordulópontok az évben, amikor jön a jó idő, mikor jön a rossz idő, és általában ugye a napnak, főként a napnak a mozgása és a napi egyenlőségek, napfordulók azok nagyon jók voltak ennek az előre. Videót. Tehát most először itt van egy ilyen általános bemutató, hogy így néz ki ugye szemből a tengely felől nézve a Stonehenge-ünk, és most ugye nyári napi egyenlőség van, nyári napforduló, még sötét van, hajnal előtt vagyunk, és hogy szépen kell föl a nap, pontosan, a három kőnek a középső részén átsütés szembesült velünk. És ugye így, amikor tehát onnan tudták, hogy nyári napi egyenlőség lesz, mert a nappont úgy kelt föl, hogy itt a három kő között szépen besütött. Természetesen ugye készültek rá, és hát ma is készülnek rá, meg lehet nézni, hogy mekkora nagy ünnepségek vannak még ma is, és hát sokan követik ezeket az ősi vallásokat, vagy vallást, ősi pogány vallást még ma is, és hát hatalmas ünnepségeket szoktak ilyenkor szervezni a Stonehenge-hez. Jó, menjünk a következőre, ami pedig a gízai piramisok lesznek, hát ez megint egy szerintem nagyon ismert történet. Ugye három piramist értünk ez alatt, a Keops, Kefrén és Mükerénosz, aszerint akik ugye három fáraó, akik ugye építették őket. Egyiptomban, Kairóban található, és körülbelül 2600 és 2500-ra időszámításunk előtt teszik a keletkezését, és hát ugye az is egy köztudott tény, hogy ezek sírhelyek, tehát a fáraóknak a nyugvó helyei. Amit jelzett szintén, most a nyáriból ugorjunk, a tavaszi és őszi napi egyenlőségre, aztán a Siriusnak a mozgása, és bár ez csak egy feltételezés, de majd beszélek róla, az Orionnak, az Orion övnek a három csillaga. Ugye kinézete, majd itt már hoztam képet, de megint mindenki csak el tudja képzelni, hogy hogy néznek ki a piramisok. Ugye négy darab egyenlő oldalú három szöget képzeljünk el egy négyzetlapon. Jó, na és akkor hát igazániból itt a keletkezéséről nem nagyon beszélek, mert ezt azért eléggé szerintem ismeri mindenki, illetve a csillagászati vonatkozásoknál lesz róla szó. Ugye a fő piramis az úgynevezett Keops piramis, még érdekességként elmondom, hogy maguk a piramisok fénykorokban nem így néztek, nyilván azért az állagok azóta leromlott, hanem fehér volt a külső borításuk, hát a Keops piramisé,
A tetejét pedig aranyjal borították, és az jó messziről lehetett látni, milyen szépen csillog. Tehát a Keops piramisnak az oldalai, ugye ez a négy oldala, a négy jégtájhoz igazodik, és nagyon jól összehozták az építését az egyiptomiak, mert az égtájaktól való eltérésük mindössze 3 fokperc és 6 fok másodperc. A tájolásának a módszere, tehát ahogy betájolták, az is alapvetően csillagászati jellegű, ezért is nem beszéltem külön az építéséről. Tehát a tavaszi vagy az őszi napi egyenlőség idején, ugye észak-déli irányból felkelő, illetve lenyugvó napnak az irányából határozták meg egy gnómon segítségével, ez egy függőlegesen felállított rúd, tehát amúgy nem annyira bonyolult dolog. Tehát egy gnómon segítségével a rúdnak a talpa körül köröket rajzoltak, és ugye azt figyelték, hogy a rúdnak az árnyéka az hogyan vonul a körökön. A legrövidebb árnyék jelölte ki a déli irányt. A tavasz és az őszi napi egyenlőség esetén a delelő nap a Keops piramisnak mind a négy oldalát megvilágítja. Tehát ez így mutatja a Keops piramis a tavaszi és az őszi napi egyenlőséget, hogy akkor mind a négy oldalát süti a nap. A második dolog, amiről beszéltem, az a Sirius. Ugye az egyiptomiaknál amúgy nagyon nagy szerepe volt a Siriusnak, és hát figyelték, követték a mozgását. Amikor a csillag delelt, a sugarai éppen merőlegesen érték a Keops piramisnak a déli lapját. És a megfigyelése, hát itt majd megint csak visszautalok az előzőre, ugye miért volt fontos? Megint csak azért, mert ugye a mezőgazdasági életet aszerint szervezték, hogy vándorolt a Sirius, tehát alapvetően két nagy esemény határozta meg a mezőgazdasági életet Egyiptomban. Az egyik a Sirius-nak a vándorlása, a másik pedig ugye a Nílusnak az áradása. Jó, és akkor nézzük a harmadikat, ami nagyon elmélet. Tehát ez igazániból nem bizonyított, erre semmilyen bizonyíték nincsen, viszont érdekes, és ezért is hoztam be. A három nagy piramis, ugye ez nagyon jól látszik a képen, az Orion öv, tehát a három nagy piramis az Orion öv 3 csillagának állása szerint építették meg. Tényleg a kép nagyon jól mutatja. Illetve a Nílus, magát a folyót, azt a Tejútnak feleltették meg. Még egyszer mondom, ez abszolút elmélet, bizonyítékot nem találunk rá, sajnos mindenféle ezotérikus megfeleltetést annál inkább, ezeket azért, ha lehet, akkor kerüljük. Harmadik, Chichen Itza. Mutatom, Mexikóban járunk. Ugye Chichen Itza, ez a Maya tolték birodalom fővárosa, Közép-Amerikában, a Yucatán-félsziget északi részén található, ugye Mexikóban, 500 körül építették a maják, vagy toltékok, tehát elkezdték a maják, majd a toltékok befejezték, erről még majd beszélek. Ugye jelenleg egy ilyen romváros kinézetét tölti, szintén majd mutatok képeket, és 2 jellegzetes építménye van, ugye az egyik maga a kastély, vagy hát a templom, de ők maguk kastélynak nevezik, ezért én is ezt a kifejezést fogom használni. Ugye 987 körül ez egy épült tolték piramis templom, Kukulkán tollaskígyó tiszteletére emelte a király Quetzalcoatl. Tollas kígyót szerintem ismerjük, tehát valóban egy ilyen kígyó forma lény fején színes tollakkal. Nyilván hát király építette uralkodói célokat, vallási célokat, és természetesen csillagászati célokat is szolgált. A másik az pedig a csiga, ami egy obszervatórium-szerű épület lesz.
Jó, tehát a várost ugye a maják építették. Eredetileg a toltékok, akik a majákat leigázták, és őket követték ezen a területen, tehát ők pedig átalakították ezt az egész várost. Milyen csillagászati dolgokat jelzett? Megint csak egy tavaszi-őszi napi egyenlőség, hold deklinációja, Vénusz mozgása, naplemente, csillagképek, naptárrendszer. Ugye a maják naptárrendszerét talán nem kell bemutatnom. Jó, elsősorban a kastélynak és a csigának a csillagászati vonatkozásait fogom kiemelni, és akkor itt látható maga a romváros, ugye itt a kastély, tehát maga a templom. Itt látunk egy kígyó formát, meg még egyet, ez nem meglepő, és itt hátul lesz a csiga. Jó, így néz ki a kastély, és hát ugye aki szemfüles, az figyelje a képet, és hát aki szúrja a lényeget. Ugye ez a romvárosnak a legimpozánsabb épülete, pontosan a négy égtáj szerinti tájolással, tehát hasonlóan ugye a gízai piramishoz. Mellékesen megjegyzem, hogy ugye a piramis az több ősi kultúrában is megjelenik, mint építészeti forma, és amúgy nem a lapos oldalú egyiptomi piramis, tehát amit mi ismerünk, az eredeti, hanem pontosan a lépcsős piramis, tehát eredetileg az egyiptomiak is lépcsős piramisokat építettek, és csak később tértek át a lapos oldalú piramisok építésére. 9 teraszra tagolódik, ugye négyzetes az alapja, 55 méter magas, minden oldalán 91 lépcsőfok található, ha ezt összeadjuk, akkor 365 darab lépcsőfok lesz benne, tehát pont annyi, amennyi egy évben a napoknak a száma, ami nyilvánvalóan nem véletlen. A templomnak a különlegessége, hogy a tavasz és az őszi napi egyenlőség alatt egy hát nagyon szép tüneményt láthatnak a turisták. A kelő, illetve a nyugvó nap sugarai által vetett árnyékok, itt mutatom, egy a templomból előkúszó kígyó alakját elevenítik meg, a fejet, itt lent, és a farkat, hát itt most annyira nem látszik, de ott fönt van, azt a piramis alján, illetve tetején kőből faragták ki, és maga a testet jelenítik meg, ugye az árnyékoknak a mozgása. Erre is hoztam egy animációt. Felülről kell figyelni a képet. Jön az árnyék. És szépen a kígyónak a vonala kirajzolódik. És alul pedig ugye a kígyónak a feje kifaragva. Ugye a tollas kígyó az egy főistenség volt a toltékoknál is, és meg hát ugye a toltékok, tehát nagyon sok mindent átvettek a majáktól. Vallástól elkezdve mindent, tehát majáknál, toltékoknál is egy főistenség volt, és ugye az sem, hát újdonság talán, ha mondom, hogy ezek a népek, fő maják, nagyon szerettek emberáldozatokat is bemutatni ugye az isteneknek, az isteneiknek, és hát Mexikóban erre rengeteg hát helyet úgymond találunk. Itt magán a templomban is mutattak be emberáldozatokat, és sok esetben ugye az emberek vére végig folyt a lépcsőkön. A másik ilyen helyszín azok az úgynevezett xenoték, amik gyakorlatilag ilyen karsztos víznyelők,
szintén itt a mexikói félszigeten találhatók. Ezek nem csak áldozatbemutató helyek, hanem temetkezési helyek is. Ezt onnan tudták meg a tudósok, hogy hát részben találtak ugye lefejezett testeket, vagy csak fejeket, részben pedig láthatóan ugye olyan hát sírokat a barlangokban, ahol látszott, hogy ott szándékosan eltemették azt az embert, tehát nem csak úgy lehajintották oda fej nélkül, hanem szép temetést adtak neki. És ugye ez a terület még így mellékesen, ha már csillagászatról beszélünk, akkor azért is érdekes, mert ugye itt található annak a kráternek a nyoma, az aszteroidának a becsapódási krátere, ami ugye a dinoszauruszokat eltüntette a Föld színéről. No, menjünk tovább, és következnek a kevésbé ismert leletek, szintén hármat fogok nektek bemutatni. Ja, még nem megyünk tovább, bocsánat, zavar volt az éterben, a csiga. Na, tehát, ugye, mint azt már mondtam, és látható is szerintem, legalábbis aki látott már obszervatóriumot, az szépen ki tudja venni, hogy valóban ez tényleg úgy néz ki, mint egy obszervatórium, de legalábbis nagyon hasonlít rá. Négyszögletes platón álló, hengeres épület, gömbkupolához felvezető csigalépcsővel, tényleg nem is kell többet mondani, tisztára obszervatórium. Háromszintes épület volt, csillagmegfigyelő helységének ajtajai és ablakai úgy helyezkedtek el, hogy látni lehetett a hold legnagyobb észak-déli deklinációját, továbbá a Vénusz bolygót. Ugye a Vénusz szintén egy nagyon népszerű égitest volt az ősi kultúráknál, illetve a naplementét. A maják, tehát itt még most a majákról van szó, a folyósót megvilágító napsugárnak a szögét használták föl arra, hogy megállapítsák a napi egyenlőségeknek az időpontját. A sarkoknál, a teremnek a sarkainál, tehát nem az épületnek, hiszen az köralakú, hatalmas vízzel teli kőedényeket helyeztek el. A víz felszínén tükröződtek vissza a csillagképek, és ezeket megfigyelve pontosították ugye az összetett, de rendkívül pontos naptárrendszerüket. Szintén itt a maja naptárat talán nem kell bemutatni. No, és akkor most megyünk a három kevésbé ismert régészeti leletre. Igen. Az első az a nebrai korong. Hát azért remélem már elől is többen hallottak, főleg ha mindjárt majd mutatok róla képet. Előtte azonban nézzük meg, hogy hol is található. Németországban, tehát ez ugye egy régészeti lelet, tehát itt nyilván a megtalálási helyét mutatom. Németországban Szászföldön, Nebrában találták meg, ugye innen a neve, méghozzá az úgynevezett Mittelberg dombon. Ez egy feltételezett lelőhely, majd később elmondom, hogy miért. És így néz ki. Úgyhogy talán így már sokaknak beugrik. Körülbelül 3600 évvel ezelőtt készítették. Az égbolt legrégebbi ismert ábrázolását mutatja be. Ugye látható rajta, majd megmutatom a kurzorral később, a nap, a hold és a fiastyúk, illetve néhány csillag. Na és akkor miért a feltételezett helye ez a Nebra, és hogyan került elő? Egy nagyon izgalmas téma. 1999-ben került elő, hát illegális ásatások során fémkeresővel kutattak a területen, és felkerült a fekete piacra, ott is maradt egészen 2002-ig, és hát ugye a rendőrség nyilván figyeli azokat, akik illegális, antik dolgok kereskedelmével foglalkoznak, és hát bizony beépültek ezek közé, hát nem maguk közé, a kereskedők közé, hanem beépültek, mint vevő. Tehát gyakorlatilag álcázott rendőrök Svájcban egy színlelt vásárlás során foglalták le a kincset, nyilván az eladókkal nem kell mondanom, hogy mit csináltak,
És ugye jelenleg maga a Nebrai korong, ha valaki meg akarja nézni, a németországi Halle város múzeuma állandó kiállításának a része. Maga a korong az bronzból készült, körülbelül 32 cm átmérőjű, és hát nem túl vastag, 1,7 mm vastag a szélein, középen körülbelül 4,5 mm vastag, és viszont elég nehéz, 2,3 kg. Még a megtalálásához annyit, hogy egy kőládában találták, több más tárgyal együtt. Eredetileg úgy nézett ki, és sajnos nem találtam róla olyan hát ábrázolást, ami azt mutatja, hogy hogy nézhetett ki régen, úgyhogy próbáljuk meg elképzelni. 32 darab aranyfóliából készült kicsi kerek korongot, egy nagyobb korongot, egy félhold alakú lemezt, egy 120 fokos, 9 cm sugarú körcékhez ívet, és két szimmetrikusan elhelyezett, a teljes kör kb. Negyed-negyed részét kitevő pántot rögzítettek hozzá. Itt a pántokból is talán látszik valami. A negyed körívő pántok egyike hiányzik. Na, és akkor csillagászati vonatkozása. Hát egyrészt már mondtam, másrészt szerintem, ha ránézünk, akkor sem nehéz kitalálni. Ugye a napot látjuk rajta, a holdat, számos csillagot, és természetesen a fiastyúkot, vagyis a plejádokat, ugye szépen mutatja is, a hét nővérnek is nevezzük, ugye 6 plusz 1 csillag itt középen. Mire szolgált? Segítségével összhangba tudták hozni a napnaptár és a holdnaptárnak a ciklusait. Az évekhez tartozó központi szögek egyenlők, és a nagyságuk 82-83 fok. Ez a fok, ez megegyezik azzal a szöggel, amit a nyári és a téli napfordulóinak a napfelkeltéi vagy napnyugtái bezárnak egymással. Tehát megint csak napfordulóknál tartunk. Ha a lelőhelyről figyeljük a nap évi mozgását a horizonton. Így a két pánt a nap két félévi útját szimbolizálja. Tehát erről van szó. Az adott földrajzi helyhez kötődve, ezt ugye még egyszer mondom, tehát csak ott mutatja a nap mozgását, ahol készült. Tehát, mint a Stonehenge is. Csak ugye ez az helyhez kötött, ezzel meg oda kell menni az adott helyre. Oké, megint csak volt itt egy csillagász, aki nyilván számításokat végzett. Úgy hívták, hogy Wolfhard Schlosser csillagász, illetve egy régész is segített neki, Harald Meller. Ők azt állították, hogy a korong a naptár számítást segítő csillagászati mérőműszerként funkcionált. Még egy csillagász, Ralf Hansen, ő hamburgi, egy nagyon régi babiloni ékírásos szöveget használt fel, és ez alapján azt állapította meg, hogy a bronzkori ember már 365 napos napévvel és 354 napos holdévvel számolt, és nyilván ennek a számolásában segítette őt, vagy nyomon követésében segítette őt ez a nebrai korong. Visszatérve a babiloni csillagászokra, nagyjából 1000 évvel később leírt szabály szerint a holdhónapok által meghatározott évbe egy 13. holdhónapot kell beiktatni, amikor a hold és a fiastyúk úgy jelenik meg, ahogy a korong is ábrázolja. Tehát itt van a hold, és a kiflinek a felső sarkától látható a fiastyúk. Tehát gyakorlatilag ez egy naptár. Oké, menjünk tovább. Az ötödik, az az antikütériai számológép. Először megint mutatom a helyet. Antikütériai számológép, számítógépnek vagy szerkezetnek is szokták hívni, kinek hogy tetszik.
helye, megtalálási helye pedig ugye Görögország, Antikütéria, itt a Kréta fölött egy picike sziget. Így néz ki maga a szerkezet a megtalálása után. Itt szerencsére találtam rekonstrukciókat, úgyhogy azokat majd be is mutatom. De először is nézzük. Keletkezési ideje időszámításunk előtt 205-re tehető. Ezt azért is érdekes, mert ugye körülbelül 1000 évvel járunk azelőtt, hogy hasonló eszközök megjelentek volna a világ más területein, tehát amúgy elég nagy misztikum övezte sokáig, és talán még ma is ezt a szerkezetet. Szicíliában keletkezett eredetileg, tehát ha mai területeket nézzük, akkor nem görög, hanem olasz. Megtalálása 1902. május 17-én bukkantak rá 40 méter mélységben, méghozzá nem régészek, hanem szivacshalászok, akik szivacsokat keresgéltek, egy hajóroncsban, ami nagyjából időszámításunk előtt az első században süllyedt el, és ugye római volt, tehát ugye az előbb mondtam, hogy Szicília. Később például tomográffal is vizsgálták. Oké, 40 darab kézzel készült bronz fogaskerék és tárcsa alkotja, mint mondtam, majd mindjárt mutatok képet. Ez egy antik számológép, naprendszerbeli objektumok pozíciójának megállapítására szolgált, holdfogyatkozások kijelzését tudta produkálni tetszőleges dátum beállításával, tehát ugye fogaskerekek segítségével mozgatható volt. Hátlapján többek között egy időszámításunk előtt 205. május 12-én lezajló napfogyatkozás dátuma található, és azt is ugye előre jelezte. Na nézzük meg a rekonstrukciókat, majd többet is mutatok. Ez maga a szerkezet, így nézhetett ki eredetileg, szerkezetnek a belseje. Tehát, mint mondtam, 40 darab kézzel készült bronz fogaskerékből és tárcsából állt, valamint olyan különleges, idézőjelben mondom, differenciál művekből, amik segítségével még a holdnak a különleges, nem egyenletes sebességű mozgását és a holdfázisokat is sikerült leképezni. A legnagyobb keréknek eredetileg 223 foga volt. Még egyszer mondom, nyilván kézzel faragták ki. A szerkezet körülbelül 33 cm magas, 17 cm széles, és 9 cm mély, bronzból készült, és fa tokban volt elhelyezve, mint az a képen is szépen látszik. Több mint 2000 írásjel és szimbólum található rajta. A szerkezeten görög csillagászati feliratok is találhatók. A főszerkezet egyetlen központilag elhelyezett tárcsa az előső lemezen, amely a görög zodiákust és az egyiptomi naptárt mutatta. Nagyon sok oldalon, mint látjuk. Ugye itt erről van szó. Hátul további kettő tárcsa helyezkedett el, ezek a holdciklusok és a fogyatkozási minták idejének az információit jelenítik meg, illetve a hónapok nevei voltak feltüntetve itt egy 19 éves ciklusban. Geocentrikus világkép alapján építették fel, és hát, mint azt látjuk, egy elég sokoldalú, komplex csillagászati bemutató eszköz volt. Magukat a fogaskerekeket egy kar segítségével lehetett mozgatni, itt látszik. Ezek az óramutató karokat mozgattak az előlap felett. A szerkezet jövőbeli vagy múltbeli dátumok megadásával pontosan megállapította a meghatározott időpontban a nap, a hold és a további öt akkoriban ismert bolygó, Merkur, Vénusz, Mars, Jupiter és Szaturnusznak a helyét. Matematikai szempontból pedig babiloni matematikát használt. És akkor itt pedig ugye a
hátulja látszik mind a két irányból. Az utolsó, az az én egyik személyes kedvencem, a bajói fali szőnyeg. Ez egy kicsit eltér az eddigiektől, ugyanis nem, hát ugye, hogyha megnéztük, akkor ezek mérőeszközökként, vagy mérőműszerekként is funkcionálnak, vagy legalábbis ugye valamilyen csillagászati eseményt, vagy csillagászati eseményeket tudtak előre jelezni. A bajói fali szőnyeg nyilván, mivel ez egy szőnyeg, tehát kézzel szőtt textília, nem jelzett előre semmit, hanem egy történelmi eseményt örökít meg, aminek volt csillagászati vonatkozása, és ezért is egy kicsit rendhagyó itt a válogatásban, de azért tettem bele, mert egyrészt azért nálam a kevésbé ismertek között szerepel, de azért szerintem már sokan hallottak róla. Tehát bajói fali szőnyeg vagy fali kárpit, itt kettő pöttyöt is megjelöltem keletkezési helye szerint, vagy Dél-Angliát, vagy Franciaországot, nem tudják a tudósok, hogy hol készült. Méghozzá azért nem, mert a készítető az Odo Bayeux-nek a püspöke, aki ugye hát francia, Norman, hogyha korokat nézzük, és hát ugye a franciák és az angolok már akkor sem szerették egymást, meg azóta sem. Tehát ugye majd, ha elmondom, hogy milyen apropóból készült, akkor fogjuk látni, hogy itt egy háború történt, ugye ez a Hastings-i csata 1066-ban, és elképzelhető, hogy hát az biztos, hogy az Odo készítette, nyilván innen is a neve, na most lehet, hogy onnan valahogy aztán átkerült Angliába, vagy pedig már a Dél-Angliában készült, de nyilván a csata után és a Norman megszállás hatására. Jó, tehát ezt igazándiból nem tudjuk. No, ugye hogy néz ki, majd mutatok róla mindjárt képet. Hát ugye ez csak egy része, és pont a lényegi része, tehát nagyon hosszú maga az egész szőnyeg, és így PPT-n kivetítve elég élvezhetetlen lenne a kép. Próbáljuk meg elképzelni, ez egy hosszú hímzett fali kárpit, ami nyilván színes hímzésben meséli el az 1066-os Hastings-i csatát, amikor is ugye a normannok elfoglalták Angliát. Körülbelül olyan 50 cm széles, és 69 méter hosszú. Tehát ilyen fesztikörkép jellegű. Gyapjú fonalból készült, 5 színből és 8 színárnyalatból hímezték meg, száröltéssel és lapos hímzéssel. Hát ha van esetleg hímzős, aki ezt hallgatja, akkor biztos sokat mond. Én az ilyenekben sajnos nem jeleskedek, úgyhogy nem tudom, hogy ez konkrétan milyen, csak hogy itt a képeken látszik. Eredetileg amúgy 70 méter fölött volt a hosszúsága, de egy része elveszethet, ez mondjuk nem meglepő, és körülbelül így utólag számolva az elkészítése legalább 10 évbe telt. 75 jelenetben, mint egy képregényszerűen mutatják be az alkotók, ugye az 1064 és 1066 közötti éveknek a történéseit. És akkor ugye hát nézzük meg a csillagászati vonatkozását, ez amúgy elég híres, itt találták meg a héli üstökös első ismert ábrázolását, ami ugye abban az időben ért a legközelebb a naphoz, hát aki ismeri, vagy aki nem, az is szerintem kiszúrta, ugye itt látható az üstökösnek az ábrázolása. Szerintem ez egy amúgy igen tipikus ábrázolás, ugye hogy szokták ábrázolni az üstökösöket, egy fénylő
csillag, ami csóvát húz maga után, ami sokszor kard formájú. Ez nem véletlen, ugyanis akkoriban és sokáig azt gondolták, hogy egy üstökösnek a feltűnése az biztos, hogy valami nagyon rossz dolgot jelent. És hát igen, amikor Harold királyt királyá koronázták, ugye feltűnt egy tüzes csillag, ahogy akkoriban nevezték, a Héli üstökös, és hát mindjárt ugye azt mondták a csillagjósok, hogy nagyon viharos idők jönnek, és bizony fel kell készülni. Jöttek is a viharos idők, 1066 nyarán és őszén, ugye az angol szász Angliára lecsaptak a normannok, Vilmos Norman király hatalmas hajóhadat gyűjtött, átvezette őket ugye a La-Manche csatornán, majd közvetlenül Hastings mellett megütközött ugye az angol sereggel. Hát az angolok azok alul maradtak, pedig otthoni terepen voltak. Maga a kárpit bemutatja a csatának a főbb momentumait. Amúgy nem sokon múlott az, hogy az angolok nyerjenek, ugyanis volt egy pillanat, amikor futó tűzként elterjedt, hogy Vilmost megölték, tehát a Norman király az meghalt, és már a tisztek is menekülni kezdtek a csatatérről, annak ellenére, hogy már ezért akkor is halálbüntetés járt. És ugye ott kezdtem, hogy a készítetője Odó bájői püspök. Ismét előkerül a neve, ő maga szedte össze ezeket a menekülő tiszteket, és hát kvázi adott nekik még egy esélyt, újra szervezte a hadsereget. Azt amúgy tudni kell az akkori egyházról, püspökökről is, hogy nem csak egyházi ügyekhez értettek, tehát azért ők sok esetben katonai vagy tudományos dolgokban is jeleskedtek. Tehát ő közbelépett, és hát ez nagyon sokat mondónak tűnt, ugyanis hamarosan a szerencse a normannok oldalára állt. Egy később ilyen hát képregényesített történésben a Kárpiton látjuk ugye Harold királyt, az angoloknak a vezérét nyilvesszővel a szemében. Tehát a Héli üstökösnek a feltűnése hozta valóban azt a saját maga rossz hírét, és bizony Harold meghalt a csatában. Ugye magán itt a képen látjuk, hogy az angolok fölfele mutogatnak az égre, és ahol ugye a Héli üstökös látható, itt pedig egy latin feliratot is olvashatunk, Isti Mirant Stella, az ott a csodálatos csillag. Csillagnak hívták, nyilván nem az volt, de hát ők ezt akkor még nem tudták így. Tehát az ott a csodálatos csillag, hozzáteszem, ami aztán csak a bajt hozta az angoloknak a fejére. No hát akkor én meg is köszönném a figyelmet, és hát nem tudom, hogy van esetleg kérdés.